És most térjünk vissza oda, ahol vagyunk, ugye? Jöjjön egy kis Avantime Gábor egykori autója. Mozgásban. Tudom, hogy ezt így elsőre egy kicsit nehéz elhinni, de ez itt minden idők legfurcsább modern széria Renault-ja. Remélem most már értik, mit olyan furcsa. Ez itt egy 2002 és 2003 között gyártott Renault Avantime. A Renault-nak az a buszlimuzinja, ami valójában egy kupé, és egyszer mind egy kabrió is. És mint látható, nincs B-oszlopa. Egy olyan autó, ami majdnem olyan hosszú, mint egy busz, majdnem olyan magas, mint egy busz, de valójában meglehetősen távol van a buszságtól. Mutatom tehát a problémákat. Ugye itt nincs B-oszlop, viszont attól, hogy ennek az autónak meg kellett felelnie már a modern közlekedésbiztonsági normáknak, ezt a tetőívet annyira erőse kellett tudni csinálni, hogy megvédje az ütközéskor a karosszériát az összecsuklástól. Ez az egész ív itt fölül alumínium, a karosszéria acél, de a karosszérián a burkoló lemezek, azok műanyagból készültek. Mindez azért, hogy könnyű legyen, így aztán meg is állt kevéssel 2 tonna alatt. Az Avantime ezzel a 3 literes V6-ossal a világ egyik legkellemesebb utazóautója. Finoman, kellemesen, puhán szalad, kicsit több mint 200 ló, ami még ezzel a nagyjából 1,8 tonnával is eléggé jól tud menni, és közben ezt a sejmes V6-os mormogást tudja, ami nem azt mondja, hogy széttéplek, megöllek, megcsúcsállak, hanem hogy alányúlok, mint egy ilyen nagy varázskéz, és áttollak egy másik dimenzióba. Az halálbiztos, hogy aki kitalálta, hogy ezt a járművet Avantime-nak kell elnevezni, az proféta volt a javából. Az Avant franciául azt jelenti, hogy elől, előtt, a time angolul ugye idő, tehát ez azt jelenti, hogy ez a korát megelőző autó, és ebben annyira igazuk volt, hogy mondjuk 13 évvel ezelőtt elnevezték így, és az időnek még mostanáig sem volt módja utolérni. Ugyanúgy nem érti senki, ugyanúgy leesett állal mutogatnak rá, és ugyanúgy csikongatnak a gyerekek, amikor meglátják, mert a gyerekek azt a boldogságot érzik, amikor egy hülyeséget látnak, amit minden embernek kéne. És akkor sokkal boldogabb lenne az egész világ. Ez a leghosszabb ajtó, amit valaha szériaautóra szereltek. Egy ennyire hosszú ajtó, ha csak úgy simán kinyílna, és mondjuk mellénk parkolna valaki, ide, akkor nem lehetne kiszállni. Ezért föl kellett találni azt a dupla csuklós zsanért, ami itt látható, amitől nem nyílik ki nagy szögben, de összességében lehet kibeszállni. Na most ettől a dologtól, meg ettől a dologtól elcsúsztak a bevezetésével. Továbbá vannak bizonyos átgondoltsági zavarok. Az ülésben magába kellett integrálni a biztonsági jövet, mert ugye oszlop nincs, amire rakni lehetett volna, és eddig mind oké. De ha beszállunk hátra, akkor azt tűnik fel, hogy megemelték egy kicsit az egész hátsó sort, annak érdekében, hogy jól el lehessen látni előre, és érvényesüljön a körkörös kilátás. De a padló is magasan van hátul, ennek következtében kicsit elemelkednek a lábak, tehát egy kicsit magzati pózban kell ülni, ami nem túl kényelmes, és az első ülés alá nem lehet berakni a lábakat, mert nincs nekik hely. Tehát miközben itt ülünk egy buszban, valójában csak 4-en tudunk benne normálisan utazni, és a hátsóknak nem is kényelmes rendesen. És az a lenyűgöző a Renault merészségében, hogy miközben tudták, hogy bonyolult, tudták, hogy nem fogják érteni az emberek, tudták, hogy drága, 13 millió forintba került újkorában, azért nagyon sok mindent lehetett ám kapni, de mégis azt mondták, hogy nem baj, nem érdekelnek minket a tankönyvi megoldások, nem érdekelnek az ortodox elvek, megcsináljuk forradalmira, mert ilyennek akarjuk. Az Avantime élményt addig nem lehet átélni, ameddig valaki egyszer nem nyújtotta ki a mutatóujját, és bökött föl ide, erre a gombra. Ugyanis valójában az egész autó erről szól, az egy gombnyomással eltűnő oldalfalról és az eltűnő tetőről, hogy nem egyszerűen csak egy busz kupénk van, de egy busz kupé kabrió, amivel az ember így a kedvére tudja ölelni az egész világot.
A Renault korabeli sajtóközleménye szerint az Avantime a kreatív, dinamikus férfiak választása, vagyis az olyan embereké, akik nem irtóznak a tankönyvön kívüli nem ortodox megoldásoktól. Sajnos a nem ortodox, nem tankönyvi megoldásokkal időnként előfordul, hogy a piac nem nyitott rájuk igazán. Így fordulhatott elő, hogy az Avantime 2 év gyártás után mindenestül beleállt a földbe, és vitte magával az egész Mátra gyárat, ahol készült. Így aztán összesen 8557 darabot állítottak elő belőle, amivel lényegesen ritkább, mint a kortársának számító Ferrari 360 Modena, aminek csak a kupé változatából adtak el ennyit, és akkor még egyszer ennyit ráhúztak Spiderből. Szóval, ha valaki befektetésből keres autót, akkor hagyja az átkozott közhelyes Ferrarikat, és vegyen magának inkább egy Avantime-ot, és érezze azt, hogy a nyakas, öntudatos, bátor, merész utat választotta, még akkor is, hogyha esetleg a pokolba vezet. Most, hogy újra tesztelhetted ezt az autót, nem támad hirtelen újravásárlási impulzusod? De, mert nagyon kívánom, mert még mindig nagyon szeretem, de ugye azért... De ez egy rossz autó. Az ne higgyenek neki, tehát agyba főbe dicsérte, de borzalmas az autó, én vezettem, ilyen széthulló, rettenetes futómű, a váltójával is bajok voltak, ugye az új tulajdonos csináltatta meg, a gyújtótrafók elszálltak, típushiba, és az egész olyan, mint a széthullana, egy rossz autó. Egy kézműves mesterdarab.